kéne tenni Facebookra, amúgy. A videót? Gyere. Hát nem szeretném. Slozi, mi a baj? Na, picsába vegyed. Nem? Légy. Az eseményfotóz már kezdve. A faszom! Jön a raptor. Na Dombi! Miki. Hallod? Videó fire! Keresd a hibát! Most Dombinak mit ökette? Dombi két emberes munka. Dombi pongója mindjárt nyaponta kell is adni. Vigyázzam, mert tarkol már megfekett. Kussátok! Most kiütött kikit? Na, ez jó fog hangzani. Nem beszél. Ez kb. Ilyen volt. Tudod mit? Mégis úgy nem volt. Én elmegyek Ja, jó. Én is erre gondoltam. Dombi, Láttam, ugye nem láttam. elkísérsz a WC-be? Nekem is kell pisilni, megyek Akkor én. gyere, már menjünk. Felnémed! Oh yeah. Oh yeah. Na, ennyit fogszál. Ó, mi is volt? Rossz? Nem, mit van? Mm. Várj. Ilyen volt. Nem látszik semmi. Nem lesz, jól veszed. Ugye most nem akarjátok felvenni. Dombi, gyere. Dombi, gyere. Dombi, gyere már. Dombi. Látom, hogy inkább. Nem látszik semmi, nem kamerálom. De a hangokat felveszi. De ott egy Kapcsolok, nehogy felkapcsolod. De kapcsolod fel, mert nem látok. Ide teszem a kezünk. Fogja adni? Nem, Dombi falkálás Józi. nem, csak a hangokat lehetett hallani szerintem. szerintem. Mert nem látszott semmi. Dom, hallós Józi. Én nem húgyoztam. Persze. Tényleg Azt nem. majd ennyit látod, hogy Dombi és Rózi. Pont jó volt. De úgy észrevettétek, hogy Ezzel lehet zoomolni? Miki mindig Persze. Dominak a... Leállítottam? Farkába viccelődni? Igen, meg azzal foglalkozik, ez egy kicsit beteges. Aha. Én álmomban nem tudom, mit szoktam A komoly harci ember. Hallod, ennyi volt, hogy videó. Na? Kapd meg. A kurva Isten! Nem állom. Szárjak el a kicsit, bírulom. Mennyi szarik Majd vedd már fel a kardozó. De amúgy- Dombi, legalább húztál fel a sticcet, de jön. Ennyit hallott, mint a gyűrűkre, hogy... Ez jön ki fel. Állítsuk már le, nézzük meg eddig mi van. Az mekkora!